Sziasztok, ebben a videómban Petyahun vagyok, és ez itt a MesterMC Sky PvP 1-es szervere, és most egy kicsit mulatozni fogok, és csak egyedül, mert senki nincs mellettem. És szerintem kezdjük is el. Lesznek pár társak is majd. Hát nem vagyok azért full gazdag. De azért űzzük. Rég nem voltam már Sky PvP-n, sőt, még parkouron se. Egy kicsit már menni kell parkourozni. Majd lesz egy bemutató videóm is, egy Sky PvP-s, mondhatni, szeróról. Lesznek majd más videóim is. Most megmutatok nektek, ha ezt túl fogom élni, akkor megmutatok nektek egy vaskarthelyet, na ezt mondtam. Ügyes, ügyes. Igazság szerint nem érdemes vinni cuccost, mert én most megfogom. Itt végig jumpolok, így. Ha remélem most nem lőnek. Ügyes vagyok, mi emberek. Nem akarom így ellőni még azokat a videóimat, amik lesznek. Csak annyit ellövök, hogy látni fogjátok a saját skinemet is, amit nem a mesterem cél van, hanem egy úgynevezett TT Crafton. Majd azon fogok játszani. Igazság szerint az a Sky PvP bemutató szerver az azon van. Au. Már úgy megvan egy minta, hogy készítettem róla, de még azért nem lett annyira egy hűre jó. What the fuck. Majd igen, persze, majd mindent alálinkelek. Kezdő videós vagyok, ezt kérlek nézzétek el nekem. Ma kezdtem. Figyeljétek, mindjárt hátba lő. Nem, fú. Az ilyeneket úgy utálok, így lőnek vaktába, de se eltalálnak. Na de szerintem még egy kör és kabum. Bevettétek. Ezt a csajt nem akartam. Megölni. Dék. Jó, csórika. Na mindegy. Ha csajót így eltalál. Dék. Csaf. Oh. Na de ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm, hogy velem voltatok. Sziasztok!